2010 májusában egy magyarországi hipermarket polcaira is felkerültek a helyi termelők termékei. Júniustól már igényelhető a székelyföldi termék, illetve a székelytermék márkanév. A minőséget garantáló védjegyek Hargita, Kovászna és Maros megye, vagyis a történelmi Székelyföldhöz tartozó térségben készített árukra és turisztikai szolgáltatásokra kérhetők. A reklámdömping tovább folytatódik, hiszen 2011-ben újabb székelyföldi szállítmány indulhat útra Magyarország fele. Az anyaországi cég által írásban megfogalmazott felhívást személyesen Borboly Csaba megyei elnök továbbította a helyi termelők fele. Ez tevékenységünk alatt a legnagyobb rendelést, ami 3 kamion volt, amit rövid idő alatt le kellett termeljünk. Mivel úgymond a krízis csak mi is elég jól érezzük, volt úgymond készletünk, és akkor egy kemény hozzáállással be tudtuk a 3 kamiont tudtuk termelni, és gondoltuk, na jó, ezzel is kifut, és kész. Eltelt egy kis idő, ősszel megint kértek, és most megint kértek a karácsonyra a rendelést, hogy márciusra még újabb termékek megterít. És akkor menet közben döbbentem rá, hogy amilyen könnyelműen, hogy ez egy divat, hóbort, székely címket, hogy mekkora felelősség, hogy a világ elé, ahol olyan áruhalmaz van, mindannyian tudjuk azt, hogy mennyi áruval találkozunk, ha bemegyünk a szupermarketbe, és kimentünk, megnéztük, mint civilként, hogy is néznek ki a termékek, szinte nem hittünk a szemünknek, hogy külön polc van abban az üzletláncban, és ők telefonon mennyit és e-mailen tárgyalunk velük, vagyis ők hívnak és egyeztetünk, és mintha egy nem tudom milyen régi kapcsolat volna.